Sziasztok! Nagyon régen csináltunk már 48 órásat, úgyhogy most egy olyat készítek, egy 48 órás előrejelzést, igen. Kíváncsi vagyok, hogy mit mutatnak a lapok. Most valamiért ezt érzem, hogy erről kell beszéljünk. Szokás szerint 2 csoport van, 1-es csoport, 2-es csoport, különböző kártyákkal. Úgyhogy kezdjünk is hozzá. Lássuk, hogy akik az 1-es csoportot választották, azok számára mit mondanak a kártyák, mi várható a következő 48 órában. Ez a kérdés, hogy mi várható az 1-es csoportot választók számára a következő 48 órában. Mi az, amit jó, ha tudnak, mi az, amit jó, amire felkészülnek. Most, hogy telihold lesz a következő 48 órában, ami nagy belső változást is hozhat, hogyha engedjük, és itt mindig ezen van a szó hangsúly, hogy engedjük ezeket a változásokat, és a végére ki is jött így a változás. Jó, látszik is. Amik kijöttek, az a kardok ötöse, aztán kijött a szerencsekerék, és kijött az akasztott ember, aztán a kardok hetese, és a végére a változás lapja, a korongok kettese. Ami nagyon is látszik, az az, hogy itt 2 nagy arkánon van benne, vagyis ez a következő időszak, hát nem tisztán szabad akarat fog érvényesülni benne, sokkal inkább a nagy univerzális energiáknak a hatása, mint egy kényszerítő erője lesz jelen, és méghozzá a sorskerékkel, vagy szerencsekerékkel az azt jelenti, vagy azt mutatja, hogy egy olyan szituációban, ami már jó ideje megakadva volt, ami már egy ideje se előre, se hátra nem ment, abban valami változás elindulhat. És itt megint azt mondom, hogy elindulhat, mert az, hogy az energiák jönnek, és érezzük belülről azt, hogy hát tenni kéne, hát csinálni kellene valamit, hát jó lenne ezt megtenni. Szóval, hogyha ilyen belső késztetéseink vannak, az nem azt jelenti, hogy meg is tesszük. A legtöbbször nem tesszük meg. És ennek a leggyakoribb oka az, hogy a komfortzónánkból nem akarunk kilépni. Mert a komfortzónánk az tulajdonképpen azok a szokások, amiben vagyunk, és az is szokás az életünkben, hogy mondjuk állandó megfelelési kényszerben vagyunk a családunknak, a társunknak, a bárkinek, aki számunkra valamilyen szempontból fontos, és itt azt mutatják az energiák, vagy a alapok, hogy olyan energiák lesznek, amelyek segítenének nekünk, hogy ebből a megakadt helyzetből tovább lépjünk. Na de hogy tovább fogunk-e lépni, az nem valószínű, vagyis nem lehet még tudni. Mert azt is mutatják itt az első, a kardok ötösével, a vereség lapjával, hogy eddig is voltak, vagy lettek volna lehetőségeink arra nézve, hogy változtassunk az életünkön, vagy változtassunk azon a konkrét problémán, ami esetleg most előkerül. Viszont újra és újra visszacsúsztunk a korábbi sémába, a korábbi megszokott életstílusba. Hasonlóan ahhoz például, hogy amikor elmegyünk egy képzésre, teljesen mindegy, egy ilyen önismereti képzésre, vagy meghallgatunk egy ilyen videót, és megállapítjuk azt, hogy húha, hát ez engem pont így érint, és aztán lekapcsoljuk vagy kikapcsoljuk a telefont, eljövünk a képzésről, eltelik 1 nap, 2 nap,
jön az élet, a megszokott életritmusával, és gyakorlatilag úgy húgy, el is ment. Az egésznek a hatása úgy meg is szűnt. Mondom ezt én, aki évtizedeken keresztül ezt eljátszottam, nem is egyszer, sokszor, és nagyon nagy önfegyelem kell, hogy ezt valahogyan beépítsük a mindennapjainkba. Erre lehetőség érkezik, ismét mondom, tehát olyan támogató energiák jönnek, de hogy ezt meg tudjuk-e valósítani, vagy hiába valóság lesz újra ez a támogató energia, ez csak rajtunk múlik. Itt van a döntés, tehát a mi döntésünk az, amit most mutatnak a lapok, hogy most még dönthetünk. És ez a most még dönthetünk, ez egy nagyon lényeges megfogalmazás, mert amikor már nem dönthetünk, akkor szokott jönni a torony, hogy egyszerűen csak ránk borítják az egész addigi halogatott dolgainkat, és akkor történik a környezetben egy olyan dolog, most nem is biztos, hogy velünk, hanem mondjuk valaki mással, aki mondjuk azt vállalta, hogy ő meghozza értünk ezt az áldozatot, hogy mi ebből tanuljunk, és akkor kénytelenek leszünk szembenézni. És el kell mondjam, hogy én még akkor sem, amikor ilyen nagy áldozatot hoztak értem, még akkor sem tudtam tanulni belőle, illetve ugyanúgy egy idő után bedarált az élet, és ugyanúgy visszaálltam a régi működésemre, és ebből kiindulva mondom el bátran azt, hogy sajnos azt látom, és azóta, hogy ugye most már más szemszögből látom a dolgokat, magamat is, meg másokat is, hogy azt látom, hogy ez általános tendencia, hogy így működnek. Úgyhogy most én azt érzékelem ebből a kirakásból, és valószínűleg ez volt a lényeg, amiért én ezt éreztem, hogy most ilyen videót kell csinálni, hogy felhívjam a figyelmet, főleg akik ezt a csoportot választották, hogy figyeljetek oda azt, hogy a következő egy-két napban, vagy 2 hétben milyen belső késztetések lesznek bennetek, milyen mondatokat hallotok meg a külvilágból, amelyekkel nagyon tudtok egy hullámhosszon lenni. Az azt jelenti, hogy azzal nektek most nagyon sürgősen lenne dolgotok. És akkor érdemes lenne, főleg így, hogy tudom, hogy ünnep következik, de az ünnep az azzal is jár, hogy többet lehet otthon az ember, és arra szállni időt, hogy ne csak a takarítás, a sütés, főzés és a mindenki másnak a kiszolgálása, vagy az azokkal való kapcsolattartásra jusson több idő, hanem arra is, hogy ezeken a szembejövő megállapításokkal foglalkozzunk. És hogy kitalálni, és mindig ez a lényeg, hogy kitalálni, hogy hogyan nem csúszok vissza a régi mintába, főleg így, hogy most elmondom, hogy erre lehet figyelni. Például, már mondtam, hogy 30 éves dohányzás után, vagy 21 nehány éves dohányzás után leszoktam már több éve a cigiről, és ennek az volt a kulcs mozzanata, hogy még mielőtt abba hagytam, előtte már megvolt a konkrét tervem arra, hogy mit fogok csinálni helyette, a szokásokat mire cserélem le. Megvolt a konkrét mondatom arra, hogyha majd jönni fog ez a kísértés, majd ha jönni fog az a probléma, és akkor nyúlnék a cigihez, akkor mi lesz rá a válasz. Tehát így lehet azt elkerülni, hogy visszacsúszson az ember a függőségeibe is akár, mert ez is egyfajta függőség, tehát a szokásainknak az elhagyása is egyfajta függőség már, mert annyira megszoktuk, hogy ilyen módon reagálunk dolgokra, meg olyan módon reagálunk dolgokra, hogy ezt így lehet. Úgyhogy most én határozottan ezt érzékelem, hogy ez volt a kirakásnak a fő célja, hogy erről beszéljek nektek, hogy lesz lehetőség, hogy hogyan és milyen hatékonysággal éltek vele, az rajtatok múlik. Én nagyon remélem, hogy
sok mindenkinek tudtam ezzel segíteni, vagy legalábbis olyan gondolatébresztőt elmondani, hogy ötletet adni. Például ötletadás, itt jut az eszembe az is, hogy elkezdtem a héten egy olyan blog sorozatot a honlapomon, és majd itt is a YouTube-on is teszek közé linket, hogy oda vigyen, ami arról szól, pontosan ezekről a megszokásainkról, hogy honnan erednek, és miket csinálunk, és hogy hogyan tudjuk felismerni ezeket a szokásainkat, és hát valamennyire így rá is világít. Úgyhogy ha érdekel benneteket, akkor olvassátok el, teljesen ingyen van persze, csak írásban csináltam meg, és nem videó formájában, mert azért ez így macerásabb a videót csinálni, az meg csak leül az ember és ír. Szóval, hogy ott meg tudjátok nézni, és talán abban is találtok hasznos dolgokat. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm, ha megírjátok, hogy mi a véleményetek, hogy gondoltak. Úgyhogy egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, akik az 1-es csoportot választották. És megyünk tovább, megnézzük, hogy akik a 2-es csoportot választották, nekik mit mutatnak a lapok, 2-es csoportot választóknak. Sziasztok! Lássuk, hogy számotokra mit mondanak a kártyák, mi a következő 48 órának a fontos üzenete a ti számotokra. A másik csoportnak nagyon-nagyon jó volt, szerintem, nekem az én véleményem szerint nagyon hasznos, úgyhogy még ha ezt választottátok, akkor is tanulságos lehet a ti számotokra is, ha azt meghallgatjátok, csak úgy. Lássuk, hogy itt mit mondanak a lapok. És még egyet. Jó. No, akkor itt kijött az érmékhatosa, a botok 8-asa, a kelyhek 4-ese, a kelyhek 9-ese és a botok lovagja. Hát ez egy sokkal-sokkal vidámabb, mondjuk, így első ránézésre, bár még nem látom a teljes képet. Ott is a másik csoportnál is sokkal később értettem meg, hogy valójában mi is az a konkrét fontos üzenet, ami azokból átjön. Ebből is azt látom, hogy az érmék hatásával egy olyan dilemmázós időszakot mutat, ahol pontosan azon gondolkodhatunk, hogy most a lelkünkre hallgassunk, vagy az anyagi dolgainkra. A szívünket válasszuk, vagy az eszünket válasszuk. Szóval, hogy egy ilyen dilemmázós időszakról beszélnek a lapok, viszont utána a botok 8-asával már azt mutatják, hogy nem soká tart ez a dilemmázós időszak, hogy most melyiket válasszam, mert hogy beindulnak az események, nem is kicsit, hanem nagyon, és akkor is beindulnak az események, hogyha mi mondjuk nem akarunk ezzel foglalkozni, mert itt a kelyhek 4-ese az azt is jelenti, hogy például be akar jönni az életünkbe egy új személy, ha már érzésekről beszélünk, vagy kapcsolatokról, mondjuk be akar jönni az életünkbe egy új személy, valahogy megismerkedünk valakivel, de mi egyszerűen nem vagyunk nyitottak rá, hogy őt befogadjuk. Pedig, mint látható, ott van a következő lépésben, ott van egy kelyhek 9-ese, ami viszont már majdnem a tökéletes boldogság ígéretét hordozza magában. A botok lovagjával, meg azt is, hogy hát nem csak érzelmi szintjen, hanem szenvedély, tüzesség szintjén is bemozdítaná ezt a kicsit megállt, kicsit pangó időszakot. Úgyhogy itt ezt hasonlónak érzem, mint az előző csoportét,
Annyi a különbség, hogy itt látványos lesz az a energia, az a felajánlás, az érzelmi támogatás, ami érkezik felénk, és látványos lesz az is, ahogyan nem akarunk vele foglalkozni. A másik csoportnál az volt, hogy ott nem is biztos, hogy észreveszik, és úgy utasítják el. Itt meg azt látom, hogy itt bizony itt el lesz utasítva a kapásból. Pedig érdemes lenne megfontolni, mert ha így hirtelen beindulnak az események, és akkor most itt kifejezetten azoknak szól majd, akikkel ez így megtörténik, akkor remélhetőleg eszetekbe jut ez a kirakás, vagy ez az üzenet, hogy az a lényeg, hogyha jön egy ilyen felajánlás, egy ilyen új kezdet, egy ilyen új lehetőség, bármi, ami titeket egy várándításra késztet, hogy hát akkor megint jött valami, akkor azt ne így megszokásból csináljátok, hanem eszetekbe jut ez az üzenet, és akkor talán az is, hogy hogy lehet, hogy pont ezzel kellene foglalkoznom, hiszen ez hozza meg majd az igazi boldogságot számomra, amire igenis vágyok. Sőt, nem csak boldogságot hoz, hanem valódi szenvedélyt, valódi tüzet hoz, hiszen itt is egy lap, itt is egy botlap, itt is egy botlap, 2 kelyheklap. Tehát ez egy nagyon is pozitív, ami érkezhet. Ez lehet egy olyan munkalehetőség is, lehet egy olyan akármi is, amiből később munkát lehet, vagy munkává, vagy anyagiakká lehet fordítani, egy olyan ötlet, egy olyan bármi, ami kapcsolattá is és munkává is alakulhat, bármelyik lehetséges ezek alapján, tehát olyan munka, amit olyan szívvel, lélekkel tudunk csinálni, amihez képesek vagyunk oda tenni a teljes energiánkat, minden jó szándékunkat, örömmel végezzük, nem teher a munkavégzés, nem teher az, hogy hajnaltól estig dolgozunk, hanem egyfajta belső késztetés, hogy én tökéleteset akarok átadni annak, akivel így kapcsolatba kerülök. Szóval ilyen típusú munkáról beszélek, és ennek a lehetősége is itt van ezekben a lapokban, sőt ezekben a következő időszakban, és akkor számotokra ez a nagy üzenet, vagy ez a nagy mondani való, hogy akkor léci, figyeljetek oda, mert ebből szuper jó is kijöhet, és csak rajtatok múlik, hogy feltűnik-e, észreveszitek-e, és hogyan éltek vele. És erről beszélek, azt hiszem, a lelkitársi videóban, talán remélhetőleg abban, már nem emlékszem, most csináltam nem régen, hogy hogyan tudunk elmenni lehetőségek mellett, és hogyan nem vesszük észre a dolgokat, úgyhogy talán ez azzal is összefügg valamiért, most eszembe jutott az a videó is, úgyhogy nézzétek meg azt is, mert abban részletesen beszélek erről, hogy hogyan működünk, és hogy nem vesszük észre a dolgokat. Mint ahogy az előző csoportnál meg részletesebben beszélek arról, hogy hogyan tudjuk hagyni, elveszni a lehetőségeket, amelyek érkeznek felénk, és remélem, hogy ti ezt a kelyhet, amit az égiek nyújtanak felétek, azt megragadjátok, és éltek, és ki is szálltok mindazt a mannát, vagy mindazt, ami benne van ebben a nedűt, édes nedűt, amit a kelyhely tartalmaz. És nektek is elmondom, hogy a felismerések segítése érdekében, vagy hát
egyébként arról, hogy egyáltalán tudjatok róla, egy blog sorozatot indítottam el a héten, ma jelent meg a második bejegyzés, amely a viselkedés mintáink, berögződéseinktől szól, és belső gyermek sérülésekről hogyan lehet felismerni, milyen típusok vannak, úgyhogy ez egy hosszabb ideig tartó, ilyen heti 2 alkalommal terveztem, hogy erről csinálok bejegyzést, ezt majd meg tudjátok nézni a linkjét itt a leírásban is. Ha személyes kirakást szeretnétek kérni, azt is tudtok, de mondom, a honlapon meg tudjátok ezeket találni, és remélem, hogy nem volt haszontalan ismét ez a videó. Ha erről is írtok a kommentben, azért is hálás vagyok, meg azért is, hogy itt vagytok és megnézitek. Köszönöm szépen, és egyébként mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!